Ez nagyon nagy! Na, ez már nem megy, vagy mi van? Mehetsz. Aztán megint azt. Nem igaz, mindenki ilyen sükette. Itt van le! Mondom neked! Szevasz, Anita! Várja! Azt tudod, miért sártón volt? Az már cuccos! Nem, bepisilom! Mondjuk ezt már ki tudja, nem? Fogod le a kutyámat, bazd meg! Gyerünk, megtó! Mondjuk elég, mesélj már! Igen, elég vagy. Nem a legjobb, de is ezt ebben egyetértek.